Több százezren dolgoznak feketén, zsebből zsebbe kapnak fizetést, nem tud róla sem az adóhatóság, sem senki más. Hivatalosan nincs is nekik munkájuk, így utánuk nem fizet senki adót, egészségbiztosítást, fele annyiba kerül a munkaerejük, mintha tisztán, szabályosan intéznék. A szegény kiszolgáltatott dolgozó mi más tehet? Elfogadja a fekete munkát, ha más nincsen. Ez igazságtalan a tisztességesen adózókkal szemben, hiszen így tőlük kell többet beszedni, hogy az állami szolgáltatásokra legyen elég pénz. De nem jár jól a feketén dolgozó sem. Ha megbetegszik, nem kap táppénzt vagy rokkantnyugdíjat, és a bejelentett fizetés után járna a gyermekgondozási díj meg a nyugdíj is. Veszítenek azok is, akik bérük egy részét, általában a minimálbért tisztán kapják, és a többit feketén. Nekik is csak a tiszta jövedelmük alapján állapítják meg majd a nyugdíjukat. Akkor aztán lesz sírás, rívás és fogaknak csikorgatás. Tehát ez egyedül annak éri meg, aki fekete munkásokat alkalmaz, de neki nagyon. Nem is lehet másképp lebeszélni, mint udvarias figyelmeztetéssel, aztán udvariatlan fenyegetéssel, szigorú ellenőrzéssel és, ha kell, büntetéssel. Szép lenne, ha mindenki önszántából kerülné az adócsalást, és nem akarna olcsóbban dolgoztatni, de ha a törvényszegőknek nincs mitől félni, akkor nem hagyják abba sose. A fekete munkások dolgoztatása nem csak adócsalás, hanem embertelenség is. Ahogy a gyerekmunkát, úgy a felnőttek tisztességtelen kihasználását is fel kell számolni végre. Törvénnyel és büntetéssel, ha másképp nem lehet.